A kecske kiskitája. Nagy öreg kecskének volt egy kis kitója, drága szemefénye, aranyos bimbója. Napfényben fürdette, széltől is féltette, patakpartján szedett lágyfűvel etette. Nagyfogú farkasról mesélt neki sokat, elviszi a gitót, hogyha szót nem fogad, viszi az erdőben, sám, bekapja nyomban. Hallod-e, hogy ordít most is a vadonban? Hallgatott a gitó a mesére szépen, kis fejét lehajtva mamája ölében. Ugye én jó vagyok, nem viszel a farkas. Jó vagy, kis gidócskám, csak mindig rám hallgass. Most pedig, fiacskám, megyek füvet szedni, zárd be jól az ajtót, be ne jöjjön senki. Játsszál addig itthon, de ki ne pillangass, ki ne nyisd az ajtót, ha zörget a farkas. Megy az öreg kecske pillangos mezőbe, már az erdő szélén fehérlik a szőre, s még szedi a füvet ezüst patakpartján. Kopogtat a farkas, mint egy szelíd bárány. Gidócskám, gidócskám, gyönyörű gyöngyöcském, harmadba fürdetett cukros kicsi kecském. Ereszve, bocsáss be, gyönyörű szép szentem, zöld erdőben fehér gyöngyvirágot szedtem. Köszönöm jóságát, megköszönöm, bácsi, de a gyöngyvirágra nem vagyok kíváncsi. Édesanyám mondta, hogy benne bocsássam, tágasabb odakint, követem alásan. Jön haza a kecske. Hallja, hogy mi történt. Szalad batyujával a vadászhoz tüstént, rohan a vadász is, a farkast meglőtte, mert ez a kis család kedves volt előtte. Úgy örült a kecske, ugrált a gidócska, tetészve hullott rá édesanyja csókja. Napfényben fürdette, szél től is féltette, patakpartján szedett lágy fűvel.